Svájc, Amerika és Erdély után Magyarországon is szeretném, ha ezt felfedeznék. Ez nem lesz könnyű, tehát ebben az országban már sok feltaláló elvérzett, olyan is, aki külföldön sikeres volt. Ez az ország nem a lehetőségek hazája. Már a tatárjárás után az iskolában én is így tanultam írni, hogy kivágtak egy darab karton, abba zsilettel vágtak egy síkot, és abba dugdostuk be a betűket. Aztán amikor én iskolában tanítottam, 20 évvel később, akkor ugyanazzal a módszerrel tanították a gyerekeket. Aztán nem olyan régen láttam, hogy még most is hasonló módszerekkel. Akkor elhatároztam, hogy csinálok egy olyan rendszert, hogy zárt, nem lehet betenni, kivenni, csak tologatni, tehát puzzle-szerűen. Először síkban gondolkodtam, de aztán áttettem harmadik dimenzióba, tehát térbe. Fejleszti a térlátást, a kézügyességet, fejleszti a finom motorika, mozgást, logikus gondolkodást, talán ezt még nem mondtam, vagy mondtam. Óvodában kimutatja a diszlexiát, diszgráfiát, diszkalkuliát, illetve a rávaló hajlamot. Ugyanis nem csak betűket vagy számokat lehet kirakni, bár azok is csak jelek, hanem óvodás jeleket, esernyő, cica, kutya. Ha ezeket nem tudja kellő gyakorlás után a gyerek egymás mellé rendezni, akkor diszlexiás vagy diszgráfiás lesz, illetve már most az, csak még nem tud írni, olvasni. A számítógép nem fejleszti ki a földre, balra, jobbra mozgásokat, és ha egész kiskorban nem alakulnak ki az idegpályákban ezek a mozgások, később zavarokat okozhatnak, akár az autóvezetésnél nem tudja jobb kis szabályt megtanulni. És egyébként ugye zölddel indítunk, zöld, aztán kirakja a szót, vagy a számsort, és pirossal zár. Hát a lámpánál is ugye a zöldnél elindulunk, és a piros lámpánál megállunk. Tehát azért belecsempésztem belekódoltam bizonyos üzeneteket, amit a gyerek az életében majd tanulni fog, vagy használni fog. Svájc, Amerika és Erdély után Magyarországon is szeretném, ha ezt felfedeznék. Ez nem lesz könnyű, tehát ebben az országban már sok feltaláló elvérzett, olyan is, aki külföldön sikeres volt. Ez az ország nem a lehetőségek hazája. Amerikában most viszik ki egy bemutató kiállításra. Svájcban tesztelik, iskolákban, óvodákban. Baróton minden iskola, óvoda beépítette a tananyagába, és az ottani székely magyar gyerekek használják. Még Magyarországon nem sikerült ezt a szaktárcának bemutatnom.